Doki, már a 100. e-mailt kapjuk, hogy mi a különbség a hialuronsav, a botox és a kollagénkezelés között. Elmondanád nekik? Akkor tegyük helyre, hogy mi mire való. A botox az egy szelektív idegméreg, gyakorlatilag arra szolgál, hogy szelektíven meg lehet bénítani az izomzatot, amik a ráncot létrehozzák. Tehát az eredmény az, hogy az adott ránc az kisimul. Hialuronsav. A hialuronsav a kollagének közé tartozik. A hialuronsavat legtöbbször ráncfeltöltésekre szoktuk használni, illetve ajakfeltöltésekre. 100%-ban lebomlanak, tehát nem marad nyomukba semmi sem. Ezért aztán általában 10-12 havonta utána kell tölteni, hogy a megfelelő eredményt azt lássa a kedves páciens az arcán. A kollagéneknek csoportjába tartozó molekulákat vagy anyagokat használjuk a bőrnek a fiatalítására is. Kollagén molekulákat a hibridlézer segítségével könnyedén be tudjuk juttatni a bőrnek a mély rétegében, egy ultrahangos fej segítségében, és ezáltal a hibridlézer által adott bőrfiatalítást még tovább tudjuk erősíteni. Akkor ezt most elküldöm minden érdeklődőnek.